A férfi, aki megjósolta a saját halálát. Nyugi, elmagyarázom. Képzeld el, hogy valaki megjósolja a saját halálát, és pontosan be is teljesül. Ez történt Mark Twain-nel, a híres amerikai íróval. 1835-ben született, pont akkor, amikor a Halley üstökös elhaladt a Föld mellett. Ez az üstökös kb. 75 évente tér vissza, így már magában különleges egybeesés volt. Twain élete során gyakran emlegette ezt. Azt mondta, a Halley üstökössel jöttem, és vele is fogok távozni. Ha nem így lesz, az életem legnagyobb csalódása lesz. És igaza lett. 1910-ben a Halley üstökös újra láthatóvá vált az égen, és Mark Twain néhány nappal később meghalt. Sokan úgy tartják, hogy ez a különös egybeesés tette őt halhatatlanná. Nem csak az írásai, hanem a sorsának misztikus pontossága miatt is. Te mit gondolsz erről? Ez csak egy hihetetlen véletlen, vagy tényleg valami sorszerű van ebben? Írd a kommentben. Ha szeretnél minden nap hasonló érdekességeket látni, iratkozz fel!